aztán tűnt, hogy maradhat is, mert én szintén sulinetest akartam mondani, de akkor most egy kicsit másképp. A lényeg az, hogy mikor megjelentek az IKT vagy informatika tanterületi, nem vagyok informatika tanterületi, is vagyok, de hát nagyon érdekelt, hogy mi van benne, és hát azt láttuk ugye, hogy gyakorlatilag óra nincs rá, viszont egy csomó olyan IKT alkalmazást elvár a diáktól, és ha úgy tetszik, előzetes tudásként jelöl meg különböző tantárgyakból, amire nincs. És nagyon sokan azt hiszik, és összekeverik ezt a fajta tudást azzal, amit a gyerekek csinálnak, nem ugyanaz, és erre a következőt találtam ki, azon kívül, hogy persze mindenki megyütt hosszan káromkodott, de a lényeg az, hogy negyedik osztályosokkal, tehát 10 éves gyerekekkel csinált, elindítottunk egy online IKT tanulókat, itt a Sulineten egy zárt csoportban, és én egész egyszerűen a gyerekeket megszólítottam az iskolák honlapján, és jöttek a jelentkezések, csak negyedikeseket, mert gondoltam, hogy így is sokan lesznek, és azért is van benne egy-két tanár is, meg szülő, mert azért csak bekéreckedtek. A lényege az, hogy gyakorlatilag úgy működik a csoport, hogy különböféle IKT alkalmazásokat tanulunk, de úgy, hogy minden valahova fölépítve. És amit el szeretnék mondani, hogy nagyon sokszor beszélünk arról, és borzasztó jó pszichológiai és egyéb elmondásokat hallunk arra, hogy hányféleképpen tanulnak a gyerekek. Van, aki vizuális típus, van, aki ilyen, olyan, amolyan, és akkor ezt jó, kész. El szoktuk tenni. És én most, hogy a csoportban dolgoztam, ugye online dolgozunk, tehát nem találkozom a gyerekkel, vagy legfeljebb a szünetekben, és nyilván nem tudom neki megmutatni. A következő, az elmúlt 3-4 hét tapasztalatáról tudok beszélni. Amikor egy-egy alkalmazást megtanítok, akkor nagyon fontos, hogy az a gyerek, aki éppen tanulja, az milyen. Most ebben a csoportban egyébként vannak integrált gyerekek is, autista kisfiú is, tehát többféle mellett integrált oktatás is van a szegregált mellett. Egy nagyon egyszerű, ez a Thinking alkalmazást, azt például úgy csináltam meg, hogy egyszer leírtam egy nagyon kis frappáns dokumentumot, amit megosztottam. Egyszer megcsináltam úgy, hogy gyakorlatilag végigfényképeztem a folyamatot, és egyszer pedig azzal a segítsetek YouTube alkalmazással, ami végülis arról szól, hogy képernyő videót készítesz, mondod a gyereknek és csinálod végig a dolgot. És kellett. Tehát, hogy azt akarom mondani, hogy egy viszonylag szűkebb csoportban is, azért annyira nem szűk, mert vannak, hogy otthonak, tehát egy ilyen szűk csoportban is nagyon-nagyon sokféleképpen tudnak a gyerekek tanulni, és erre nagyon jó az IKT, hogy ezeket, ugyanazt az információt többféleképpen is el lehet juttatni.